február közepéig kell a munkaviszonyban dolgozóknak megkapniuk a munkáltatóiktól a tavalyi bevételeiket igazoló dokumentumokat. Ezekre az adóbevallás miatt van szükség. Az adóbevallás tervezetet már minden munkavállalónak a NAV készíti el. A tervezeteket március 15-től az online elérhető ügyfélkapun keresztül vagy postai kézbesítés által papíralapon lehet ellenőrizni. Az ügyfélkapura az adóhatóság ügyfélszolgálati irodáiban vagy a kormányablakokban lehet regisztrálni. Ha pedig valaki a postázást választja, akkor azt március 18-áig kell jelezni a NAV munkatársai felé. Erre SMS-ben, telefonon, személyesen és online is van lehetőség. Fontos megemlíteni azt, hogy az adóhivatal idén már még szélesebb körnek, a magánszemélyeken túl az egyéni vállalkozók részére is készít bevallási tervezetet az őstermelőköz és az áfa fizetésére kötelezett magánszemélyekhez hasonlóan. Nekik azonban a tervezetet beküldés előtt mindenképpen ki kell egészíteniük az adott tevékenységükre vonatkozó jövedelmükkel, illetve azokkal az adatokkal, amelyek a NAV rendelkezésére nem állnak. Az idei évtől komoly változás az is, hogy a személyi jövedelemadó befizetési kötelezettség egységesen mindenkinek május 20-a.